Sziasztok gyerekek! A mai novemberi ködös, hűvös délelőttön egy izgalmas témát szeretnék elmondani nektek, de előtte egy ilyen kis szemantikai rész következik. Ugye két hasonló szó van a magyarban, a rokon és a hozzátartozó. Na most a rokon szó az inkább azt hangsúlyozza, hogy két valami, vagy két fogalom, vagy két ember egymáshoz hasonló, tegyük fel, két unoka testvérnek közös a nagyszülője, vagy két testvérnek közös a szülője, tehát ezt hangsúlyozza a rokon. A hozzátartozó az számomra egy sokkal szívet melengetőbb kifejezés, mert a hozzátartozó az egy kölcsönös összefonódást, összetartozást jelenít meg, hogy ő hozzám tartozik, és én is ő hozzá tartozom. A kezem is hozzám tartozik, szinte elválaszthatatlanul. A részem, ugye egy nagynéném mondta nekem egyszer nagyon kedvesen, hogy lelkemnek része vagy. Nagyon szerettük egymást. És a hozzátartozóra a népnyelv, ugye, vagy a köznyelv, ugye három fokozatot is megállapít, van a hozzátartozó, aztán van a közeli hozzátartozó és az legközelebbi hozzátartozó. Ugye vannak ilyen hivatalos okiratok és alkalmak, amikor ezt rögzíteni is kell, vagy meg kell adni az embernek, tegyük fel, ha kórházba kerül, vagy műtét előtt áll, hogy ki a legközelebbi hozzátartozó, kit kell értesíteni, vagy a mentők, vagy egyéb hasonló dolog. És a hozzám tartozó kifejezésben az is benne van, hogy elválasztható erőszakkal, de hozzám tartozik, tehát mindenkinek megvan a szabadsága, hogy elválassza magát egy hozzátartozójától, de tulajdonképpen összetartozik a hozzátartozójával, mert ők egymáshoz tartoznak, szinte egyek, ez már majdnem az egységnek a megfogalmazása, és ugye most jön a lényeg, hogy egy kedves ismerősömtől kaptam egy ilyen szellemi úton érkezett közleményt, amiben már az első bekezdésben, az első vagy a második mondat az volt, hogy az ember legközelebbi hozzátartozója Isten. És gyerekek, ez olyan ütős ez a mondat, és engem az döbbentett meg, hogy lehet, hogy én ezt eddig nem fogalmaztam meg magamban, hogy lehet az, hogy én erre eddig nem jöttem rá, és hogy ez mennyire fontos, hogy ugye mi azt hiszük, hogy a legközelebbi hozzátartozónk, akiket beírunk ebbe a rubrikába, a feleségünk, a férjünk, a szülőnk, édesapánk, vagy édesanyánk, vagy a gyermekünk, pedig az ember legközelebbi hozzátartozója az Isten, és az ember csak erőszakkal tudja elválasztani magát azzal, hogy behunja a szemét a Jóisten közeledésére, és távolta, és hátat fordít neki, és ha az ember a napnak háttal van, csak az árnyékát látja, és mennyire csacsiság ez, és mennyivel okosabb dolog, hogy rádöbbenünk, hogy igen, és mi összetartozunk, mi egymás hozzátartozói vagyunk, és ő a legközelebbi hozzátartozónk, és egy hatalmas nagy öleléssel fogadjuk magunkba a Jóisten szeretetét. Ezt kívánom nektek is, gyerekek, sziasztok, hello!